Szeretnél menő és olcsó játékokat, akkor mindenféleképpen látogass el a g2e.com-ra, a link a leírás. Sziasztok! Csekkeljátok le most a shopomat a különleges PGT és Danis termékekért, és akár most engem is megkaphatok, hogyha szeretnétek. Link a leírásban. Na sziasztok srác, Kéder vagyok, és itt vagyunk egy következő videóban, és most ez a videó, úristen, de nagyon-nagyon meg különleges, ugyanis most ebben a videóban nem más lesz, mint egymással fogunk harcolni, küzdeni a barátnőmmel, és amelyikünk fog a végén nyerni, az állítja össze másiknak a különleges pizzáját, szóval akármi lehet azon a pizzán, tonhal, ananász, cukkini, tök mindegy, bármi lehet azon a pizzán, és tényleg meg fogjuk rendelni, aki ugye hát veszíti, az megrendeli, és bizony fogunk belőle enni egyet, szóval várjátok ki a videó végét, mert úristen, de nagyon-nagyon-nagyon durva. Úgymond, nem tudom, tetszik nektek ez a videó, akkor mindenféleképpen dobtok egy lájkot erre a videóra, ugyanis csak akkor fogjuk megrendelni a pizzát, ha most dobtok egy lájkot a videóra. Szóval légy szíves, dobjatok egy lájkot, amíg háromig számolok. Szóval 1, 2, 3, és tudom, hogy azért párom, bum, most ennyi kész. Cső. Na és akkor vágjunk bele a videóba. Szóval első részben itt fogunk szépen fennkezdeni, hogyha minden igaz, igaz, igaz. Nagyon jó, és annyi lényeg, hogy itt ládák vannak össze-vissza. Igazából három kívás van, ja. Igazából ezeket a kihívásokat, meg az ilyen cuccokat elrendezni nem mi rendeztük el, hanem kist megkértük mind a ketten, hogy szépen rendezzel úgymond az ilyen cuccokat, meg az ilyeneket, és a lényeg, hogy mindig tehát itt van most például kettő láda, és amelyikünk a rosszat választja, az fog veszíteni. Szóval ja, és igazából végig megyünk, és amelyikünk a rosszabbat választja, mindig azok úgymond veszítenek. Na de jó van, kezdjük is el, szerintem elsőnek választok mondjuk én, mit tudom én, legyen az egyes, tűzgolyó rossz, aha. Tehát ez így működik, az alma meg a jó. Aha, tehát hogy ilyen szinten, oké, jól van, jöhet a következő, gondolom. De mondjuk nyugodtan kivetted a cuccokat, hogyha szeretnéd, de mindegy. Most mi csinálsz? Most ilyen egyből így ugrunk, vagy mi? Ez most a rossz megint. Aha, tehát hogy ezt választom? Ja, ez így de nem sorba kéne menni? Már nem azért mondom, tehát sorba kéne menni? Hát mit lehet választani, de hát akkor most... De az úgy nem menő, mert most gondolj bele, hogy akkor egyszerre mind a ketten választunk rosszokat, tehát mindegy. Jó van, oké, választom akkor egy. Ó, smaragd! Király, oké, van kettő rosszam, meg egy jom. Na, de akkor te, neked a hármas, de ez így milyen, hogy te össze-vissza válaszgatsz? Én vagyok a házigazda! Ez nem így működik, te mit választottál, TNT? Ez jó vagy rossz? Ez jó. De te miért választasz mindig jót? De kiégek, meg poison. De jó vagy, hát nagyon-nagyon örülök neked, tényleg. De akkor válaszom, rossz. Hát Istenem már. Istenem, szerencsés vagyok, de ez milyen már? Akkor én választom ezt, zene. Ez is. Na jó, van, nekem kezd ebből nekem lenni. Ebből nekem nagyon... Jó, végeztünk az összessel, nem, még van egy darab, az meg rossz. Ez az. Nagyon jó. Oké, hát ez tökéletes volt ez. Szerintem mely egyetlen egy darab jót választottam, az összes többi rosszat én választottam. Ez mennyire... Fú! Tessék, itt vannak a zombiaid, edd meg őket. Na jó van, oké, jöjjön akkor a következő kihívás, mert nem ez az egész izé. Három pontig megyünk, és akinek a több pontja lesz, igazából az a lényeg. És akkor menjünk a következő küldetésre, ami itt lesz bizony-bizony kint, ami nem másról fog szólni, mint Lucky Blokkos versenyezésre. Ugyanis aki a több jót tudja összegyűjteni, meg ilyenek, igazából az fog izélni. Meg sort választod? Választom mondjuk igazából inkább a bal oldali sort. Szóval ja, na gyerünk, elsőnek kaptam. Ó, ez a vas az enyém. Na jó, egy kicsit távolabb sejjünk már egymástól. Te csináld ott a bal oldalt, én meg csinálom így ezt. Ó, tehát kaptál egy ilyen nagy zombi. Nem tudom, mi számít amúgy jónak és mi számít rossznak. Úristen, azért nehogy meg, ha jön téged szegény cson. Várj, segítek. Jó, belelökted. Jó van, oké, látom, megoldtad. Szus, hát igen. Na jó van, szépen integessük a lucky blokkokat, és reménykedünk benne, hogy több jót fogunk kapni, mint ő, és akkor... Jaj, de jó. Jaj, de jó, hát mi mást is már kaphatnék, mint ezt a nagyon jó dolgot amúgy. Tényleg parancs, nagyon tökéletes. Jó, gyors, üssük már bele. Amúgy csak szólok, hogy kaptál egy gyémánt mellvérted, és nem vetted észre. Oké, belelöktem, hallúja, jól van. Hú, na jó van, gyorsan folytassuk. Amúgy ezt a gyémántot nem is én nyitottam, hanem barátom, szóval így ideadom neki. Szóval ja, na jó van, gyorsan folytassuk, és akkor reméljük, hogy normális cuccokat fogunk kapni, és nem csak rosszakat, meg ilyeneket. Tudom, kenyeret, ami egy kicsit pozitív megállva, hátamat fel tudom tölteni. Szegény csót, azok meg ott vannak bent a medencében, azt várják, hogy van legyen sok kaja. Hát igen, a kaja is valamilyen szinten amúgy jónak számít, majd szerintem majd fogunk két chestet, mind a ketten belepakolunk, és majd igazából belerakjuk a jókat, és majd eldönt OP. Na jó van, nem már, én kaptam egy gyémánt.
is. Ó, van egy full szettem már. Azért az egyáltalán nem rossz, kaptál egy villámot, ha. Jaj, már megint kaptál valami szörnyet? Azért, úristen, úristen, jaj, én is kaptam egy rosszat, nem áll. Az hogy ellökődött már? Jézusom, az hogy ellökődött már? Eléggé durván rosszul állok szerintem így cuccok, nem tudom, részében. Jaj, az ott ilyen nagyon robbanó dolog, nem? Aha, az ott egy kicsikét felrobbant, oké. Okay. Istenem, mennyi ilyen kis pik cucc van ott már? Jézusom! Na, jajaj, nehogy valami közben leessen iránk az égből. Jaj, oké, okay. Jó van, jó, megvagyunk a cuccokkal, gyere gyors, gyere gyors. Még van, jaj, még mennyi van még nálad? Jézusom, jó van, én nem érdekem, hogy én ütöm az övét is, mert ugye egy csomómat felrobbantott a mobjaival, szóval. Ja, ez valahogy így fair, maybe, szerintem. Na jó van, gyorsan, szépen nézzük meg, hogy melyikünk kapta a több cuccot, és akkor menjünk gyorsan be a házba és ellenőrizzük. Na, én azt mondom, hogy szépen akkor mérjük fel, hogy melyikünk élet jobb. Igaz, hogy ez egy egész kertünk konkrétan ég meg ilyenek, de hát mindegy, nos, akkor én szépen ide belepoklom az összes jó cuccomat, amit így kaptam. Nem tudom igazából, hogy ezek is szerintem így annak számítanak, mit tudom így, ezek. Ja, szépen belepakolunk minden, és akkor mindjárt eldöntjük, hogy melyikünké lett vajon a hasznosabb, értékesebb meg ilyenek. Na nézzük, hogy a barátnőm miket kapott. Igazából kapott egy gyémánt melvértet. Az azért eléggé sokat dob rajta, 5 obszidián, nem már. Hát, amúgy, nem van egy vasblokk. Egyszerűen sem aztán felrobbant ezek a mobok miatt, de mindegy. Jól van, oké, hát akkor nem tudom, ki nyert szerinted, mert igazából én szerintem az obszidián meg ez a gyémánt izé te. Én nyertem? Hát oké, te de visszakapod. Jó, van, oké, hát akkor elvileg én nyertem, hát mindegy. Jó, akkor az utolsó feladathoz közeledtünk, és akkor eldől, hogy vajon ki fogja rendelni a másiknak a pizzáját. Jó van, az utolsó feladat nem más lesz, mi mind a ketten gondolunk egy dologra, és amelyikünk előbb kitalálja másképp, azt fog igazából nyerni, vagy valami igazából egy ilyesmi. Na szóval, gondoltam egy dologra, amit én minden nap szoktam csinálni, meg ilyenek, és ja, eléggé sokszor szoktam csinálni. És ja, gépezés, jaj, hagyjál már azért, ennyire azért nem. Na jó van, igen, szóval minden nap szoktam csinálni. Ugye magát ugye az lényeg, hogy a szót nem kérdezte meg, hogy az maga idei tippelgetett, és ugye mondtam rá, hogy igen, meg ilyenek. Szóval minden nap szoktam csinálni itthon, a gép előtt, meg ilyenek, ja, ennyi úgymond így a lényeg. Biztos nem takarítás, szűkül a kör. Hát igen, szóval a gép előtt szoktam csinálni, na. Biztos ez amúgy, nem tudom, igazából, hogy jaj, ennyit mondhatok, mert szerintem azután amúgy izé, gép előtt. Igen, a gép, gépnél, ja, gépnél szoktam csinálni. Videózás, ó, igen. Jól van, oké, okay. Ezt eltaláltad, oké, okay, a videózás, jól van. Na, nézzük, hogy valami el fogom-e találni a tiédet. Ez egy tár, sokat használom. Ágy, nem tudom, szék, javít a küllememenem. Mi? Küllememenem. Nem küllememen? Mit tudom én, mindegy. Jól van, oké, okay, javít a izéden. Javít a külsőmön, aha. Oké, okay, jól van, tehát tehát valami külső javító dolog. Nagyszerű. És szép színe van. Szájfény? Mit tudom én, smink, izé, de drága. Honnan tudjam, milyen női cuccaid vannak? Körömlak, ennyit tudtam, vége, kifogyott a izé fantáziám. Mit tudom én? Ajak, spirál, szempillas, nem a szempilla spirál. Mit tudom én, fésű, honnan tudjam, jó, feladom, nem tudom, nem fogom tudni ezt tudni. Srácokat, most kitalált valami random izé, babakék szempilla spirál. A szempilla spirált mondtam, legalább segítettél volna, hogy közel vagy, vagy valami, vagy más színű, de a szín nem, hát, úristen, na jó van. Oké, okay, ez kész, na jó van, oké, okay, te nyertél, mondj gyorsan, hogy milyen pizzát kell rendeljek. Istenem, annyira rossz, hogy nyert, nem akarom megenni azt a pizzát, nem akarom, csak hogy ne annyira szenvedj. Na, legyen 26 cm, jaj, de jó. Köszönöm szépen, tényleg, és amúgy egy szedet muszáj lesz ennem belőle, csak szólok. Szóval, ja, tonhal legyen rajta. Hát ez nagyon finom, tényleg. Tonhal, köszönöm szépen, nagyon jó fej vagy. Köszönöm, zöld borsó is, jaj, de jó, zöld borsó, oké. A kedvencem. Cukkini, ha van. Jól van, oké, egy kis cukkini is mehet rá. Tökéletes, köszönöm szépen. Articsóka se, a sárt, persze. Jól van, köszönöm szépen. Van még valami jó ötleted? Kérlek szépen. Van még bármilyen nagyon tökéletes ötleted? Főtt tojás és ennyi. Köszönöm. Nagyon jó fej vagy. Nagyon szépen köszönöm, srácok. Meglátjátok majd, hogy milyen a pizza. Úristen, kezdődhet a dolog. Jézusom, srácok, megjött a pizzám. Megjött a pizzám. Ebbe biztos, hogy belemerjek kóstolni? Na jó, kibontjuk. Úristen, hogy néz ki? Nem már! Ez undorító. Jézusom!
Látjátok rajta, ott van a úri, ott van a brokkoli, ott van a bab, tojás. Egy-két dolgot amúgy nem tudtam beletenni, mert nem lehetett azokat rendelni az étteremnél, ezeket kicseréltem más, tehát például van rajta brokkoli. Borsó helyett, már nem is tudom miket raktam bele, össze-vissza raktam. Hú, na jó van, oké, kezdődjön a buli. Nem tudom miért, de amúgy nem lehet tépni, és így, úristen, jön az egész. Na jó van, téptem egy ilyen szeletet. Jó van, na nézzük, kóstoljuk meg. Nyom. Fúj! Ez undorító. Ez a tonhal, ez undorító. Jézusom. Na srácok, akkor nagyobb legyen lenne ez a videó. Nagyon-nagyon remélem, hogy tetszett, és hogy király volt, és hogy élveztétek ezt a pizzás részét, főleg így a végén. Ha így van, akkor mindenféleképpen dobjatok egy like-ot, teszek fel a csatornámra, meg minden. És akkor a következő videóm kezdődik a Dani Minecraft csatornámon. Ott találkozunk, legyek jók. Sziasztok!